Szép jó napot kívánok mindenkinek, én Hetman vagyok, ez itt a World of Tanks, és a 5-ös szintű Csinuval vagyunk Sand Riveren, again, méghozzá 7-es szintű csatában. Most ez azért annyira nem gáz, mert nem nagyon vannak ilyen KV3 meg Oni típusú izomhevik, tehát főként közepes tankok vannak, meg KV1-esek, amiket ez a jószág simán be tud ütni. 2.26 az átütésünk, ha jól emlékszek. 24, bocsánat, 2 tévedtem, és kb. Ennyi is. Ez a japán harci furik, ennyit tud. 40-nél bír menni dombról lefelé. Igazából semmilyen más kiemelkedő, mondjuk még van egy jó kis ágyú süllyedése, ugye a japánokra jellemzően, de páncélzat, gyorsaság, így kb. Semmi. Mondjuk legalább fun szempontból tök jó a japán szinkron hozzá, ennyit ki tudnék emelni. Viszont azért én csodálkozok, hogy nem találkoztam még egy animés szinkronnal sem, mert azért igencsak kíváncsi lennék egy ilyen Kagebushi no Jutsu kiáltásra, nem tudom, lövés közben, vagy Kamehame, vagy valami hasonló, azért bejátszhatna. Na mindegy, bejöttünk ide az árokba, gondoltam, hogy felspotolunk néhány dolgot, aztán akkor lövöldözünk, de itt még a túloldalon senki nincs. Ugye az egyes DC helyre szoktak bekempelődni az ellenséges hevik sok esetben, de most itt nincs senki. Egy Jackson a túloldalán, és a dom tetején egy KV1-es, vagyis egy KV1, akire szépen rászűkülünk, és elkezdjük kínálgatni. Adunk neki még egyet, aztán visszatolatunk. Fel se spotoltak, hát ez egy egészen OP megmozdulás volt a KV1-től, ilyeneket én is szoktam. Aztán tovább várunk, ott egy újabb KV1, meg egy T67-es, akit meglepünk megint. Nagyon jó amúgy a Chinu ágyúja, tehát ilyen 125-ös átlagsebzéssel és nagyon sokszor szokott magasabbakat rollolni. Ja, és meg kell várni, hogy teljesen beszűküljünk, mert az ilyen mozgás közbeni pontosság, meg ilyesmi, az nem az erőssége a járműnek. Szépen várjuk a KV1-est, aki felénk is lő azzal a hurkatöltő cuccal az elején, 178-at. Annyi a szerencsénk, hogy ez nem az a tipikus Troll KV1, aki a nagy 122 mm-es durunggal csapatja, és spamolja a goldot, mert akkor már véget ért volna a pályafutásunk. De így, mivel nem tudja kihasználni a lehetőségeit, én pedig megpróbálom az ágyú pontosságomat és a viszonylagos mozgékonyságomat a saját oldalamra fordítani, ezért sikerül kijátszanom a KV1-et, akit végül nem én, de kinyírnak Csiribiri fenn a domb tetején. Én erre csak annyit tudnék mondani, hogy hókusz fókusz, és itt elkezdjük rá csapatni mindent, ami van, ami a csövön kifér, de több sebzés már nem alkotunk bele abba a jószágba. Hát igen, én reménykedtem, hogy innen azért kupola vagy valami toronyfrontot, mert azért átütni át tudnánk, csak eltalálni nem tudjuk, vagy ha igen, akkor pont a löveg pajzsot. Persze én is szar helyen célzom, mert kupolát kellett volna, de aztán már úgy vagyok vele, hogy értelmetlen pocsékolni rá a drága lőszért, úgyhogy átfordulunk a túloldalra. Ezt az oldalt itt teljesen lemészároltuk, és elindulunk a pálya túlsó pontja irányába.
ugye a 9-es nullás sorra, házakon mindenek keresztül, szegény tálibok meg sírhatnak, hogy fedél nélkül maradtak. Na mindegy. Ezt a kerítést meg majd újra építetjük. Szóval ott arra nem látunk rá. Hát lehetnénk egy kicsit mozgékonyabbak is. Ez a 30-40 km/h fürgeségünk és a egészen csigatempói gyorsulásunk nem teszi a Csinut a legközkedveltebb közepes tankokká szerintem. De végül is nagy nehezen elérjük azt a pontot, ahonnan már tudunk valamit itt lövöldözgetni, és ugye ami igazán közkedveté teszi a Csinut az ez, tehát ez a 124 mm-es átütés, ez szerintem tehát így 6-os szintig így majdnem mindenre jó, és tehát 7-es szinten is azért egészen sok mindent tudunk vele bántani. Úgyhogy nem hinném, hogy ez egy rossz harckocsi lenne. 7-es szinten nehezebb ellenfelek ellen be lehet tölteni a goldot, de hát én is 10-et hordok magamnál összesen, és egészen ritkán szokott rá szükség lenni. Most a Panzer 4-esre próbálok ráiramodni, de sajnos már Fortuna istennő nem az én kezemre szánta, mert pont mire rálátok, addigra életét veszíti, Damn, they see us! és felspotolnak azt hiszem így kb. Másodszor a meccs ideje alatt, és juhú, T-43, itt torony hátulját kezdjük el lövöldözgetni, nem nagyon zavartatja magát, hát szegény elutazott Bahamákra, és végül 71 HP-ról sikerül kiszedni, amivel megszerezzük második killünket, 1512 sebzés, ami nem egy annyira kimagasló, vagy nem tudom milyen, mármint számomra az, de biztosan láthatok már jobbat is, viszont 7-es csatában voltunk, úgyhogy én nem panaszkodom. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, további szép napot, hello!